Sziasztok! Terepen tök véletlenül összefutottunk a Marispusztai csapat jeles képviselővel. Ugye annak idején, mikor mi elkezdtük a Vizet a Tájba program előtt, nem gondoltuk mi sem, hogy példa leszünk mások számára, és ez tök jó volt, hogy ti megkerestetek bennünket, hogy Figyelj, érdekelt benneteket. egy évvel hamarabb kezdtétek körülbelül? 2024 év végén kezdtünk el szerveződni, és akkor 25-ben már volt Vizet. 25 év elején már elkezdtük csinálni. Akkor ugye 4-5 ilyen hasonló vízőző csoportról lehetett hallani az országban, mint a hosszú csemői tőzegláposok. Az kellett egy áttörés. Igen. Tehát, Akkor még nem volt Vizet a Tájba program. nem volt Vizet a Tájba. De akartak valamit csinálni, és hogy ez volt a baj, hogy nem mertek az emberek tenni ez ügyben. Itt őszre mindenki nyugodtan bizakodjon abba, hogy biztos, hogy lesz előrelépés. És én azt látom, hogy nem csak a civilek és a kormányzat, hanem a szakmai szervezetek, ugye, akik érintettek egy vizes projekt területén, az önkormányzatok, a kicsi földtulajdonosok, a nagy földtulajdonosok. Tehát van most egy olyan egy irányba mutatás, amivel szerintem meg tudjuk oldani. Ezt én legalábbis bizakodom vagyok. Fantasztikus látvány volt, mikor elindítottuk a szivornyákat február terekán, február utolsó napján, tehát tavasz elején, tél végén, és ugye ez teljesen száraz volt ez a meder. És akkor, ahogy elindítottuk, elpakoltunk, elindultunk hazafelé, azért még tettünk, és itt a mederben már azt láttuk, hogy jé, víz, folyik, és nem győztünk itt újongani, tudom, hogy itt álltunk meg, és álltunk egyre nagyobb sebességgel, egyre nagyobb teret hódítva folyt a víz, és szépen töltötte ki a medret, pedig volt látni. Úgy kezdtük, hogy legelőször volt a 63-as, meg 2 darab 50-es, és hát rájöttünk arra, hogy ezt egyrészt, mint a Zsiguliból a benzint nem fogjuk szájjal kiszívni, az biztos, hogy elinduljon. Másrészt meg nincsen szivattyúnk, amivel el tudnánk indítani. Szóval valami más kellett kitalálni. Akkor jött az ötlet, hogy akkor felső töltési pont. Felső töltési ponton keresztül elkezdjük önteni vele a vizet, 2 végére egy csap, amit lezárunk, és akkor szépen lassan alulról feltöltődik vízzel. Rá megy ez a 2-3-4 részből álló záróelem, és kinyitottuk mind a 2 csapot egyszerre, akkor gyakorlatilag elindul az áramlás rajta, ameddig nem kap levegőt. Működik. Ez egy nagyobb bacska, ez a 75-ös KPS cső. Itt van a végén egy golyós csap. Ha most nyomás alatt lenne, mert lenne elég víz a túloldalon, a főcsatornába, akkor csak így megnyitnám, csak így megnyitnám, és folyna belőle a víz teljes keresztmetszete. Az mire szolgál, vagy miért nem egyféle átmérőben gondolkodunk? A rendelkezésünkre álló erőforrásokkal oldottuk meg a helyzetet, meg jobban lehet szabályozni, finom hangolni. Most az, ami benne maradt víz, az folyik le, sajnos nem a vízpótlás, de úgy egész jó. Tehát lehet finom hangolni azt, hogy mennyi vízhozamot használunk, milyen gyorsan töltjük a rendszert, párolgást akarunk-e, beszivárgást akarunk-e fedezni, vagy tölteni szeretnénk valamit. Úgyhogy annak függvényében szoktuk kibekapcsolni. Körülbelül ez 100-120 köbméter tud naponta, a 63-as az olyan 200-250-et, a 75-ös az már elég jó, az olyan 3-350-et tud.